Mai epizód forró terep, ezért jelezném, hogy nagykorú nézőknek ajánlom. Vendégem a felnőtt filmipar, pontosabban az OnlyFans egyik nemzetközi sztárja, fiú létére férfiakkal is gyárt közös tartalmakat. Már itt a videó elején szeretném jelezni, hogy senkit nem biztatunk arra, hogy kövesse a példáját, egyszerűen izgalmas a története. Vendégem Ethan O'Pry. Engem Lakatos Leventének hívnak, ez itt a Levente klubja. Azonnal kezdünk. A következő beszélgetést a témája apropóján kifejezetten nagykorú nézőimnek ajánlom. Hello, Ethan, üdv a klubban. Köszönöm szépen a meghívást, és hogy itt lehetek. Örülök, hogy találkozunk egymással, ráadásul ugye azért, mert te tulajdonképpen világsztár vagy. Hát ez azért erős kifejezés, de elég ismert vagyok bizonyos területeken. Milyen pironkodva beszélsz erről, ugye te egy OnlyFans creator vagy, ráadásul a top OnlyFans creatorök között vagy számon tartva tulajdonképpen, tehát hogy tényleg nem túlzás a világsztár, mert az egész világon ismernek. Az egész világról van feliratkozód az OnlyFans oldaladon. Ugye hát eléggé sikamlós tartalmakat gyártasz az OnlyFans-re. Így van. Kétségtelen. Ami azt jelenti, hogy ott van minden, ami szemszájnak ingere, és ráadásul ugye te hát meleg tartalmakkal futottál be, de ahogy tudom, akkor mostanában már nem csak azt gyártasz. Nem. Korábban is terveztem ugye hetero tartalmakat készíteni, és eleinte hát annyira nem láttam benne potenciált, ugye szerintem a lányoknak ők sokkal jobban tudnak profitálni abból. Hát igen, ugye a férfi felhasználók azért a férfiakra ritkán iratkoznak fel, kivéve, hogyha mondjuk azonos nem után vonzódnak, nem? Tehát, hogy általában azért az ilyen szexuális tartalmaknál a férfiak a női oldalak iratkoznak fel, nem? Így van. Egyébként is szerintem többségében férfiak nézik ezeket az oldalakat, weblapokat, és szerintem legalább a túlnyomó többség, nem tudom mennyi lehet, 70-80%-ban, sőt lehet 90%-ban férfiak nézik ezeket. Hát igen, de egyébként azt így hallom a ismerősi körből is, meg egyébként, hogyha van ilyen típusú beszélgetésem, akkor hogy a nők lappangva, de nézik ezeket a tartalmakat, tehát hogy nincs arról szó, hogy a nők azok elzárkoznak tőle, hanem azért így fogyasztja ezeket a tartalmakat. Ráadásul egyébként sok olyan nőt ismerek, aki fogyaszt meleg tartalmat, és ma azt mondják, hogy mintha leszbikust nézne egy férfi. Igen, egyébként volt már rá példa, hogy nőktől hallottam vissza, hogy nézték a tartalmaimat, még ha két, vagy akár több férfiról is volt szó, tehát meleg tartalomról, és azokban is érdekeltek voltak. Hogyan csöppentél te bele ebbe a világba? Tehát, hogy mikor és hogyan jött a lehetőség, illetve hát ugye az adandó kérdés, hogy a te szexuális irányultságod micsoda, hogyha ez publikus? Azt mondanám, hogy 99%-ban hetero, és az a maradék 1% az, ami arra ad nekem mondhatni egy képességet, hogy el tudjam végezni ezeket a dolgokat. Mivel hogy én ehhez úgy állok hozzá, hogy mikor nekem egy hardcore, ugye komoly szexjelentet kell másik férfival leforgatnom, akkor nekem ez olyan, mint egy jóga. Szóval most ez furcsán hangzik, ez a hasonlat, de mikor az ember a szájába teszi a halott állatot, a húst, akkor érzelem nélkül teszi meg azt. Aha. Azért teszi, hogy túlélje. Na most én is így teszem meg ezt. Mikor másik férfival szexuális kapcsolatot létesítek. Aha. Semmi érzelem nincs benne. Vagy hogyha akarom, eljátszom, hogy van benne érzelem. És lehet van is olyan, egyébként ez egy érdekes dolog, hogy van olyan barátom, akit nagyon kedvelek.
és azzal inkább furcsa ilyen szexi jelenetet leforgatni, de meg tudjuk csinálni, mert ki tudjuk zárni azt, úgy tudunk egymáshoz állni, hogy ehhez a helyzethez állni, a szexuális helyzet, hogy ez egy gyakorlati dolog, és a barátságunkat, a baráti érzelmeinket, azt félretesszük. És igazából ha arra van szó, hogy egy klubban nagyon jól érezzük magunkat, táncolunk ott fiúk, lányok, poénból esetleg meg is csókolom egy barátomat, vagy oda nyúlok a fügyköséhez, ha arra van szó. De az, hogy komoly szexuális dolog legyen ebből, sokkal több, arra már nem nagyon szokott rávinni a lélek. Ellenkezőleg hölgyekkel ott van, hogy ez tovább szokott menni, és igazából ezért valamivel kényelmesebb is hölgyekkel forgatni. Uh-huh. Hogyan csöppentél bele? Mert hogyha valaki ránéz a képeidre, akkor látja, hogy a tested eléggé kimunkált, tehát hogy biztos, hogy van mögötte sportolói múlt. Miért éppen a szexipar a te utad, és miért nem másfelé irányult az érdeklődésed? Körülbelül 6 évvel ezelőtt találkoztam egy modellügynökkel, aki mondta, hogy szeretne velem dolgozni, és mondta, hogy kövessen be Instagramon, vagy hogy adja meg az Instagramomat. Rám is írt még aznap este, adott egy névjegykártyát is, és aztán elég hamar létrejött egy kapcsolat, ugye átmentem hozzá a stúdiójába, és akkor megbeszéltünk mindent, hogy legyen a továbbiakban, és küldött castingokra, szóval elég optimistán néztem a dolgoknak elében, hogy majd lesznek jobb fashion munkáim, esetleg komoly márkáknak lehetek az arca, ami igazából nem teljesen jött össze, de mondjuk ilyen, hogy SciTech online webshophoz volt fotózás, vagy alsó nemű, ilyen fehér nemű márkáknak, ilyen kisebb márkáknak volt, hogy az arca tudtam lenni, és azokhoz fotóztak. Persze nem lettem high fashion kifutómodell, ami igazából nem is nagy gond. De nem bánod egyébként, hogy ez nem hiányzik az életedből? Ez a része, hogy akkor te szexuális aktus nélkül is modellkedhessél? Igazából szeretem a divatot. Annyira nem áll messze tőlem, viszont hogyha nem öltözöm divatosan, egy melegítő nadrágban vagyok, vagy esetleg egy trikóban, egy atlétában, amiben most is vagyok, egy egyszerű hétköznapi berskában, és nem egy presztízs termékben, mondjuk egy Prada, vagy Louis Vuitton, Gucci, akkor is jól érzem magam a bőrömben, mert úgy érzem, hogy nem az vagyok, ami rajtam van, hanem amit képeztem eddig, akár a fizikai testem, vagy maga a szellemem, a mentális képességeim. Uh-huh. Most nem csak erre gondolok, hanem arra, hogy te klasszikus modellként építs karriert magadnak, mert megvan minden adottságot hozzá. Tehát, hogy jó képű vagy, jó a fizikumod, ez létrejöhetett volna valójában, nem? Vagy nem úgy érezted? Létrejöhetett volna, ami késik, nem múlik. Láttam már olyan 40 évest, aki 18 évesnek néz ki, bár én azt nem hiszem, hogy csinálnám. Ha jól tudom, ő lézerrel szörtelenítette az arcát. Aha. Én ezt nem biztos, hogy bevállalnám, mivel hogy ez az illető ő meleg, én pedig hetero vagyok, és nekem félek, hogy ez a férfiasságomból veszítenék ezáltal, és én ezt nem szeretném véglegesen, hogy elveszítsem az arcszőrömet. Habár előfordult, hogy a lábamat legyantáztam. Furcsa érzés, de ez igazából egy ilyen sportolói dolog, mert focisták is szokták csinálni. Ugye én fociztam is 8 évet, Diósgyőrben is, Dunántúlon, sok helyen, ugye Miskolci vagyok, ott kezdtem, aztán ugye itt atlétizáltam, azt Miskolcon és Misiben, itt a Honvédban régóta, több éve. Szóval ezért is ez a sportosság.
Tehát ez mindmáig van, mindenki sportolsz, és mindmáig tolod ezerrel. Ugye beszélgettünk a felvétel előtt, hogy konkrétan így lefutsz nem tudom hány kilométert, utána még lemész edzeni, tehát hogy van egyfajta ilyen nem tudom, csillapíthatatlan energiaszinted, amit ki kell élned a sportban. Igen, igazából ez fel is tölt, szóval azért is csinálom ilyenkor. Azt érzem, hogy telepumpálom magam oxigénnel, főleg ezért is szeretek ugye kardió, ugye futás, amikor dolgozik a szívem, a vérkeringésem, az mentálisan is ugye megedz. Utána van, hogy igazából egy kicsit egy ilyen zombi üzemmódba kapcsolok, főleg egy nagyon kemény edzés után, amikor a pulzusom 200, és akkor mondjuk a vérnyomásom is közben az egekben, főleg ha még meleg is van, totál dehidratált leszek, 1,5-2 liter vizet meg kell innom minden hamarabb, hogy aránylag észhez térjek. Addig olyan érzés, mintha megállna bennem a vér konkrétan, de utána meg még erősebbnek. Ugye ezt is nevezik, ugye, ha jól tudom, szuper kompenzációnak, mikor túl teljesíti az ember az adott pillanatnyi ugye, képességezmért, ugye, teljesítményét, ugye, és akkor így lehet fejlődni fizikálisan. És hát ugye nekem megesik, hogy ez megtörténik azért, mikor mondjuk tegnap futottam, mondok valamit 2 perc 10 másodperc és 800-at, másnap pedig szeretnék egy 2 perceset. Ugye hát nem világrekordszint, nem 1,40 valamennyi, de azért elég komoly teljesítmény, szóval. Térjünk vissza, hogyan indult a pályafutásodhoz. Ugye egy modellügynökhöz kerültél, aki különböző castingokra elküldött. A modellkedés az ezek szerint nem futott fel annyira abban az időben még, hogy abból jól tudjál keresni. Hát utána az a helyzet, hogy igen, most ez úgy folytatódott, hogy egy fél év, egy évre találkoztam egy fotóssal, aki csinált róla nagyon jó képeket, és mondta, hogy ha csinálhat aktot, ugye, mesztelent, én ettől abszolút nem voltam elfogult ettől a dologtól, és mondta, hogy akkor azért ő tudna fizetni. Én pedig úgy voltam, hogy persze legyen, hát miért ne, és elég jó képek is lettek, ugye, nagyon jó magyar fotós, ugye, Szólyom is csinált rólam nagyon művészi aktot, egy kalapban, fekete-fehér oldalról, és ugye nem is látszódik rajta, és a kezdetek óta az egyik kedvenc képem. Volt azóta vele, azt hiszem, másik fotózásom is. Nagyon rengeteg jó fotóssal találkoztam szerte a földön. Szóval volt szerencsém tényleg jó fotósokhoz. Van személyes kedvencem is, de mindegyik ugye valamilyen módon inspirált, megmutatta a új aspektusát a dolgoknak, így a fotóban. Én is szeretek egyébként fotózni. Szóval visszatérve a pontra, hogy ez a fotós mondta, hogy fel tud nekem összeget ajánlani a fotózat aktot, és szép képek is lettek, nekem tetszettek egyébként. És utána én kérdeztem, hogy lehet-e még, mert jó érzés volt, hogy kerestem pénzt elég gyorsan, könnyen, és hát gondoltam, hogy miért ne. És mondta, hogy persze lehet szexuális képeket is csinálni később, ahol esetleg felállítom a nemi szervemet, és akkor hát persze miért ne, úgy voltam vele még több pénz. És ez működött is, és utána mondtam, hogy lehet még ilyet? Hát mondta, azért minden nap persze nem lehet, minden nap nem lehet, de persze lehet még majd a továbbiakban ilyen fotózást. Aztán felmerült, mondta ez a fotós, hogy lehet, hogy fog egy stúdió nyílni, meg fog nyílni egy stúdió Budapesten itt, és akkor lehet oda menni webcamozni, ugye online streamelni, ugye, és akkor... önkielégítés valójában, nem? Tehát hogy olyan webkamerás projekt. Ugye ez nem Twitch, hogy most akkor én... Most idéznék valakit, hogy Elon Musk is kitett, hogy a Twitch-en bemegy, nem is tudom, a Simpsonsból volt, azt hiszem egy ilyen mémet tett ki, és régen nagyon kis humoros figura, hogy Twitch-en bemennek, és akkor ki van írva, hogy Twitch, ugye az van felül a bárba, és akkor ilyen lányokat rázzák magukat, valójában egy striptease bár. Szóval igazából itt nem ilyen diszkrét dolgokról volt szó, ezek kőkemény szexuális weblapok. De már webcammal is? Tehát, hogy webcamon keresztül is szexuális tartalom? Igazából most az, hogy egy ilyen
szexuális platformon igazából elmondjam a nevét, hogy melyik webcam. Mondtad, hogy nyugodtan. Van több is, rengeteg, ugye nagyon sok van. Chaturbate, Live Jasmine, én személy szerint a Flirt for Finn, ott ugye kizárólagos szerződésem volt, és csak ott streameltem. És hát igazából egész jól ment, kerestem vele jól. Szóval volt egy ilyen lehetőség, mondták, hogy elég jól lehet vele keresni, és kerestem is úgy még jobban is. Meglepődtem, főleg mikor időt szántam rá. Viszont az annyira nem tetszett, hogy nagyon sok időt kellett rászánni, ott kellett ülni egész nap a kamera előtt tényleg, hogy... Szugerálni a felhasználókat, hogy azért küldjetek már tippeket, meg ilyesmi. És aztán néha így voltam már a 6.-7. óra után ott ülni a gép előtt, és várni, hogy jöjjön valaki beszélgetni, meg a fantáziájukat ott de akkor nem, tehát hogy ez szóló volt? Vagy pedig ezt már párba csináltad? Ez szóló volt. Ez szóló volt, ha? Ezt akartam az előbb kihúzni belőle, hogy ez még szóló volt, tehát hogy nem hardcore volt, hanem ez egy ilyen... Igen. Játszottál magaddal a kamera előtt nagyjából. Igen. Utána ugye egy cég felkért engem, hogy így csináljak nekik melegpornót, és hát ez egy kicsit húzogattam a számat, és aztán mondom, még átgondolom, de nem valószínű, nem hiszem. És aztán fél év múlva megkérdezték újra, és addig gondolkodtam rajta, aludtam rá néhányat, és hát úgy voltam, hogy hát lehet mégis kéne, elég gyorsan jó pénzt lehet vele csinálni, meg mondták, hogy ugye nagyon jó lehetőségek vannak, új helyekre tudok elutazni velük, új embereket megismerni, és ez így is történt. Aztán belementem, és hát sok helyet megjártam, Mexikó, Kolumbia, Hawaii-tól kezdve, Hollywood, Los Angeles, mindenfele. Valahol már személyesen mentem el, mert ugye ez olyan lehetőséget adott mondhatni ebben a karrierem során, hogy ugye utána mentem akár Las Vegasba, bárhova gondoltam egyet. Én nagyon sok barátom megy Balira, én ott még nem voltam, meg Tájföldre, szeretnék oda is majd elutazni keletre, arra még nem nagyon utaztam, szóval utána csöppentem bele, igen, egy ilyen 1-1,5 év webkamozás után a hardcore. De akkor a pénz volt a fő motivátor ebben az egész döntésben, hogy jó pénzt lehet keresni viszonylag gyorsan, rövid idő alatt. Igen, elég nagy motivátor volt, mert szerettem volna egy saját lakást itt Budapesten, amit aztán el is értem, egy normális autót, ami működik, azt is ugye elértem, és ugye határa csillagos ég, és szeretnék motivált maradni, és akár még többet elérni még ezen felül. Az, hogy itt férfiakkal kellett szexuális kapcsolatot létesíteni, oké, hogy azt mondod, hogy meggondoltad és átgondoltad, de hogy ez nem töltött téged undorral például? Ha meleg lennék, szerinted eltöltene? Hát de nem vagy meleg, azt mondtad. De lehetnék. Lehetnél, igen. De hát akkor is, tehát hogy itt azért van egy másfajta vonzalom, nem? Tehát egy más test iránti vonzalom. Volt már olyan, hogy lefeküdtél valakivel, és azt mondod, hogy ezt lehet, nem kellett volna? Hát bőven. Bőven volt ilyen. Na, hát én úgy vagyok vele, hogy megtörtént, nem fogok bánkodni. Ja, értem. Ennyi. Aha. Azt, hogy téged közben kameráznak, ez soha nem okozott neked problémát? Nem, sőt, nagyon szeretek én is mást kamerázni. Aha, tehát ez inkább izgat. Igen. Az, amikor több férfival voltál jelenetben, az sem zavart egyáltalán? Tehát, hogy nem volt semmiféle tartásod ezzel szemben? Ugye azt tudjuk, hogy azért is kérdezem, hogy tudjuk, hogy a pornó azért egy ilyen patyomkim történet, tehát hogy azért nem minden úgy történik, hogy aztán a vágott anyagban az ember látja, hanem leállásokkal sokszor tudjuk már a podcastemből is, mert ugye több ilyen témát boncolgattunk már, akár kiaralóval, de akár egyébként férfi színésszel, aki heteropornót csinál, hogy van szuri, amit ugye beszúrnak, hogy a férfiasság az álljon, és hasonlók. Van a műsperma is, amiket használnak ugye a forgatásokon, te is most a történetem. Tehát, hogy vannak ezek a kis eszközök, amiket használnak közben az emberek. Nem tudom, hogy mennyire kell nálatok valósan történni az eseményeknek, vagy pedig ez mennyire elvárás? Húha, ez egy elég átfogó témakör. Igazából még arra visszatérnék, hogy ugye szeretem én is, ha van privát szférám, ugye ha valaki érzelmileg úgy kapcsolódok, például a párommal, akkor szeretek kettesbe lenni, azért én is bizonyos emberekkel, vagy akár csak egy barátommal kettesbe elmenni, akár beülni valahova beszélgetni,
Szóval igen, szeretek a kamera mindkét felén lenni, többen is emberekkel forgatni szexuális tartalmakat. Persze néha azért jó egyedül, vagy esetleg kettesbe is lenni valakivel. És néha úgy is, hogy nem veszed föl. Úgy is, hogy nem veszem fel. Igen, persze, természetesen kell olyan is. Visszatérve erre a témakörre, hogy hát igen, hogy mi igaz és mi nem, hogy mi van ott a valódi látott tartalmakon, amik ugye publikálásra kerülnek. Igen, szóval amikor, és ugye az a dolog is, amikor többen vagyunk egyszerre egy jelenetben, nekem egyszerűen volt olyan rögőgörcs fogott el, mert láttam, hogy haverom hogy nyomja a másik srácot, akkor tatárra csomoltam, és itt akartam végig az arcom, fordultam el a kamera felől. Milyen fejet vágott hozzá azért? És aki vette fel ugye a barátom, az meg így látta is, és akkor így forgatta inkább el a kamerát, és akkor így a testem látszott ugye alulról, a fejem már nem is látszott, én meg így néztem közben a kamerát, szakadtam, és ilyen 4-5 perces rögőgörcsága volt, de felvettük az anyagot, és megcsináltuk úgy is. A végén próbáltam nagyon komoly lenni is, hogy tényleg legyen valami akció, hogy egy komoly arcot mutassak, aki tényleg élvezi, de egyszerűen vicc kategória volt, és így nem tudtam fókuszálni, mint mikor így, nem tudom, ugye többen voltunk ebben a jelenetben is, és akkor karácsony jelenet volt, és Manónak, meg Télapónak voltunk beöltözve, és egyszerűen fulladtam a rögéstől. Persze van, mikor ott tudok lenni, többségében, hál' Istennek, és tudom át tudom élni a szerepet. De hát tudod élni? Tehát te akarod azt élvezed valójában, vagy csak eljátszod, hogy élvezed? Nem akarsz, akkor ne válaszoljál rá, hogyha szakmai titok és nem akarod elárulni a titkaidat. Ugye amikor elelvezek, akkor az nekem is örömet okoz, szóval ez jó érzés, ezért kellemes. Viszont ugye volt nekem passzív szerepem is, és az annyira nem kellemes, az nem éppen volt a kedvencem. A passzív, ugye, amikor te vagy a befogadó tulajdonképpen, igen, amikor a tefereket használják, ki szépen megfogalmazva. Igen. El tudtam viselni, képes vagyok rá, de nem a kedvencem. Aha. De vállalsz még? Vagy pedig ezt régen vállaltad? Nem. Régen csináltam, de már nem nagyon. Főleg ugye a cégnek, akinek forgattam. De egyébként ez most olyan, hogyha látok egy helyes meleg srácot, akivel látom, hogy óriási potenciál van, és nagyon kedves velem, akkor úgy vagyok vele, hogyha megengedi nekem, hogy én csináljam neki, akkor én miért ne engedném meg neki? Ez most ilyen furán hangzik, de egyébként mi olyan, mint a kezet fogunk, hogy akkor így egyenlőek vagyunk. És igazából abban én csak a pénzt látom. Szóval ha úgy van, és a jövőben látok ilyen potenciált valamiben, akkor miért ne csinálnám meg? Ha mondjuk tegyük fel, hogy van belőle bizonyos összegem, nem akarok számokat mondani, 2-3 hónap alatt a feliratkozókból és eladásokból tudok csinálni elég komoly összeget, akkor persze, hát miért ne csinálnám meg? Jó, hogy megcsinálom. Ugye az érdekes a beszélgetésünk, mert ugye amikor te kezdted, akkor egy stúdiónál kezdted a pályafutásodat, majd nem sokkal később te ugye egyéni úton kezdtél el járni, és ugye az OnlyFans-et kezdtél gyártani tartalmakat tulajdonképpen, tehát hogy beszélünk egy múltról, meg egy jelenről, ami tulajdonképpen most zajlik, ahol te a saját magad ura vagy, ugye? Tehát, hogy te döntöd el, hogy kivel és mit csinálsz, nem pedig összeraknak olyanokkal, akikkel akár nem is akarsz forgatni. Így van. Jól mondtam? Így van, pontosan. Most pont gondoltam is egy helyzetre, volt egy barátom említette pár évvel ezelőtt, hogy van egy brit srác, aki nagyon jól néz ki, és szimpatikus számára, és szerint egy jó ötlet lenne vele forgatni. Hát ráírtam erre a modellre, erre az felnőtt szexuális tartalom készítő. Jó, de szépen fogalmaztad meg, jó? Igen. A OnlyFans tartalom készítő creatorre, hogy is nevezhetnénk. Szóval a lényeg az, hogy ráírtam,
azonnal kaptam is választ, szia, te is szimpatikus vagy nekem, igen, jól lenne forgatni. Jó, ki is mentem Angliába, Londonba, és csináltuk a tartalmat. Elkezdtük gyártani. Akkor ez így megy, hogy a creatorök egymást írogatnak, és akkor összejönnek a különböző közös tartalmak? Így van, így is működhet. Általában ez így szokott működni. És akkor be lehet kerülni bizonyos csoportokba, szoktak lenni ilyen tartalomkészítő túrák, amikor meg van szervezve mondjuk XY helyszínen, Spanyolország, vagy nem tudom, Mexikó, Kolumbia, akárhol, 1-2 hétre összegyűlünk mindenki, és akkor vagy akár csak 6 napra, de akkor kőkeményen mindenki minél több tartalmat mohó módon próbál készíteni. Mindenki mindenkivel minél többet, igen. Igen, és ilyenkor jönnek szóba azok a bizonyos dolgok, remélem ez nem fog senki rajongót lelombozni, hogy valójában most kiderül, hogy a kulisszák mögött nem minden elelvezés valódi élvezés, mert ugye ilyenkor jönnek szóba, amikor napi 6 anyagot leforgat az ember, hogy valójában nem megy el 6-szor, még ha képes is rá, hanem ezt a fék vagy hamis ugye spermának látszó folyadékot fogja használni, és akkor azokat ide-oda beteszi, és akkor úgy látszik, mint ha innen folyna, onnan folyna, és akkor ez... Akkor még egy ilyen boszorkányműhéjes kérdés, hogy nem akarsz, akkor ne válaszolj, hogy nem akarsz illúziót rombolni a követőidnél. Hogyha te mondjuk elélvezel, akkor az a fiú partnertől van, vagy pedig mondjuk nézzem mellé más tartalmat, amire saját magadnak segítesz? Igen, itt most felidézte bennem egy előző kérdést, amit ugye adtál az előbb. Mikor korábban forgattam annak a cégnek, akinek forgattam, használtunk papaverint. Ugye ez egy véralvadás serkentő, amit ugye azt hiszem intramuszkulárisan így a pénisznek a tövébe szoktak beszúrni, vagy ezen kívül még van 2 nem is tudom, amit még szoktak sűrűn használni, Trimax 20-as és 30-as, és azt hiszem az egyik erősebb, mint a másik. Ez, ami keményen tart, ugye? Ez az a cucc. Igen, na ezekhez nem árt, van antisat. Ugye úgy maradsz? Veszélyes lehet nagyon. Igen, ugye maradandó károsodást okozhat. Egyszer kipróbáltam, és soha többé nem is szeretném. A papaverin, ugye a Trimax általában tartalmaz papaverint is. Maga a papaverin az nem olyan erős dolog, viszont abból is nem tudom, ugye megadott mennyiség, ugye a 30-40 millinál szerintem nem érdemes többet, de van, aki 60-at is bead magának. Én nem szeretem ezt. Volt, hogy Viagrát használtam, az pedig ugye a vérnyomást nyomja fel. Vannak egyéb módszerek, ugye Cialis, az is jól működik. Ugye az inkább leviszi a vérnyomást, az ellenkezőleg hat. Az egy kicsit munkásabb dolog, és inkább humánusabb, mint a Viagra és az egyéb intramuszkuláris vegyszerek, ugye véralvadás serkentők. Hát ugye használtam ugye ezeket, de manapság megpróbálom minden nélkül inkább stimulálni saját magamnak, és inkább pornót nézek, amivel fel tudom magam izgatni, és mentálisan felkészíteni magam arra, hogy én izgatott állapotban legyek, és úgy is maradjál. És úgy is maradjak, igen. Vagy ha tényleg több órás, több jelentről van szó, mert mondjuk egy ilyen content készítő túrán vagyok, akkor Cialis. Vagy esetleg egy fél Viagra maximum, de az egy kicsit kemény, azért ugye fel tudja nyomni a vérnyomást. De hogy a ejakuláció, ilyen szépen fogalmazunk ebben a podcastben, ott az megy a fiúra, vagy az is pornóra megy, ahogy az előbb a saját maga stimulálása esetében említetted? Lányok. Azokat nézek, hölgyeket, nem fiúkat. És akkor gyorsan oda rohansz. Igen. Bár ez egyébként érdekes, van olyan, amikor forgatok, és kevésbé van, ezt nem tudom, hogy a hormonháztartásomtól, a szexuális éppen töltöttségemtől függ, hogy milyen hangulatban vagyok tényleg, de van, hogy egyébként kevésbé kell pornót néznem, vagy akármi más szintetikus szerhez nyúlnom, hogy felajzott állapotban legyek. Mit tapasztalsz egyébként a meleg közösségben? Nyilván rálátsz, hogyha nekik gyártasz tartalmat, hogy a ti jelenlétetek az OnlyFans-en, az, hogy kigyúrt fiúk és széparcú fiúk egymással létesítenek kapcsolatot,
ez hogyan hat a közösségre? Tehát, hogy a hozzád érkező visszajelzések alapján nem tolja el az igényszintet másfelé, mint ami a realitás? Erre most sok minden választ tudnék adni tényleg. Szóval most kinek mi a realitása, ugye most Jóska bácsi, aki 70 éves és meleg, és havi 200 000 forintból él, de mégis mondjuk azokat a meleg pornókat nézi, amiket megtalál az interneten, amikben én szerepelek, és arra vágyik, az mondjuk lehet, hogy a realitástól távol áll, egy ilyen kollektív realitástól. De ha mondjuk ezt Michael Jackson nézi, aki nem él, azért mondod, őt értem. akkor mondjuk azt mondom, hogy oké, hát Jackson ide jön, és akkor azt mondja, Ethan, gyere már, kapsz mondjuk, még ha visszajött Honvaiból és visszatért volna, akkor kapsz mondjuk 2-3 ezer dolcsit, és akkor van kedve valami meleg tartalmat csinálni vele. Azt mondaná egyébként is, figyelj Jackson, hát tudom, hogy miket csináltál, csúnyán viselkedtél, de tudod mit, csak tudom, hogy elég felkapott vagy, meg híres, és ez lehet, hogy nekem is jól jön. Igazából elmondhatom, hogy lógtam vele Jackson. Felvághatok ezzel, miért ne csinálnám. Sőt, még a fizetsz is érte, persze, vagy készíthetünk tartalmakat. Szóval az már nem biztos, hogy távol áll a realitástól, legalábbis az én realitásomtól, mert abban én beleszek vonva. Most az, hogy ha Jóska bácsival találkozok, és ő azt mondja, hogy Ethan, nagyon jól nézel ki, lehet, hogy vele egy közös fotót készítenék, ha felajánlani bármilyen összeget, akkor sem hiszem, hogy Jóska bácsival csinálnék, ha csak nem a csillagokat hoznál le az égre. De most itt megfedítettél valamit, amit le kell tisztáznunk. Eszkortot te vállalsz? Volt már rá példa, hogy nagyon komoly összeget ajánlottak is, csináltam dolgokat másokkal, de tényleg kemény pénzekért. Hát meg kell fizetni az árat. És az sem feltétlenül volt ugye hardcore szexuális dolog, hanem egyéb dolgok. Elmaszatoltál. Igen. Amikor így összegyűltök, és vannak ezek a trippek, ezek az OnlyFans tartalomgyártó trippek, akkor ott milyen a hangulat? Vannak viták, vagy összeveszések, vagy azért általában tudjátok a kommunikációt tartani rendesen, vagy ott milyen bulizások vannak, drogozások vannak, mi történik ott? Hát hál' Istennek manapság a drog ugye nem nagy szerepet játszik az életemben, de volt jó pár évvel ezelőtt, hogy rendszeresen akár minden hétvégén, esetleg még hétköznap is beleestem ebbe, és ez nem jó, mert ez nem annyira motivál abban, hogy dolgozzak és konstruktív dolgokat csináljak a mindennapokban is, tudjak fejlődni, egzisztenciálisan is, és fizikálisan, mentálisan, szóval ez eléggé visszafogott, azt éreztem is, szóval kellett tennem lépéseket, és ugye azt mondani, hogy nem. Szóval egy ilyen trip során általában a többség próbál józan lenni, és hogyha valaki ezt mondjuk nem tartja tiszteletben, akkor van, hogy azoknak meg is mondják általában, hogy figyelj, így nem biztos, hogy szeretnék veled forgatni, ha tényleg annyira vállalhatatlan. Ha tényleg valakinek olyan vállalhatatlan a viselkedése, és nem tanúsít még alázatot sem, hanem még ő kéri ki magának, hogy miért ne tehetné, és aki esetleg alig bír beszélni, vagy szédeleg, akkor azokat megesik, hogy akkor kirekezték. Még ha kellemetlenül is esik nekik. Szóval azért kell egy jelenlét, egy bizonyos attitűd, egy megfelelő attitűd, az, hogy valaki át tudja játszani, hogy tényleg ott van, jelen van, és élvezi azt a pillanatot. Ez fontos, hogy ez látszódjon a kamerán, az inkább egy eladható dolog, mint sem, hogy azt se tudja, hogy hol van, nem tudja magáról. Persze van olyan pillanat, amikor mondjuk ez jól néz ki a kamerán, de nem állandóan, nem folyamatosan. Szóval igen, ilyen túráknak a végén általában az utolsó 1-2 napban szokott lenni, de olyankor már mindenki utazik, szóval van, hogy a fele csapat az már elutazik más országokba, vagy megy vissza haza.
de megesik, hogy páran össze szoktunk gyűlni, és szokott lenni egy kis buli szórakozás is a végén. Hány százalék egyébként a fiúknak hasonló hetero, mint te? Tehát, hogy még megcsinálja a jelenetekért, meg a pénzért a meleg színeket, de egyébként ő a lányokhoz vonzódik. Ez a túlnyomó része hetero, vagy pedig inkább vannak melegek az iparban? Ez változó egyébként. Azt mondhatnám, hogy fele-fele arányban, amikor egy ilyen content készítő túrán vagyok, van hogy a 70-80% a meleg a társaságnak, de 70 általában. Nem szoktak csak melegek sem lenni, az sem feltétlenül jó. Az a jó, ha fele-fele, vagy esetleg egy kicsit több a hetero és kevesebb meleg. Más az energia, vagy mi? Vagy igen, miért jobb az? Más, igen, abszolút. Tehát ott egy nagyon nőies, ilyen feminin energia jön létre a melegek között, és van hogy esetleg lesznek nézeteltérések, ugye féltékenyek egymásra, tényleg egy ilyen hisztisebb légkör tud létrejönni, szó szerint. Szóval jó, ha van egy kis kiegyensúlyozó energia, egy maszkulin férfi energia. Neki oda morran, hogyha van egy kis hiszti a tyúkkolban, mi? Így van, pontosan. Lányokkal könnyebb gyártani, vagy fiúkkal könnyebb gyártani? Tehát mi a tapasztalatod? Hú, ez most nagyon felzakatott, látom, ez a kérdés. Erre nem tudom, mit mondjak tényleg. De miért? Erre nem biztos, hogy én fogom megadni a választ. Hát mikor, hogy? Ez személyre válogatja, hogy így tudnám mondani. Jöjj a profizmus a kérdés ilyenkor? Igen, hát attól függ, hogy tényleg, hogy olyannal készítek tartalmat, aki több éve van ebben, vagy éppen szeretné elkezdeni. De aki éppen szeretné elkezdeni, abból is van, akiben óriási potenciál van, és fényes jövő vár rá, és céltudatos, és jelen van, és hajlandó beleásni magát a legkeményebb munkákba, és van, aki így felvárral veszi az egészet, és nem képes teljesíteni a megadott feladatokat, elvárásokat, amiket fontos véghez vinni ott a kamera előtt. Te kezdőknél egyébként hogyan válogatsz, hogy kivel gyártasz tartalmat? Tehát, hogy az, hogy milyen potenciált látsz te benne a fotói alapján, vagy mi a döntő a válogatásnál? Ritka az, hogy kezdőkkel szoktam forgatni, de megesik. Ha valakinek nullára kéne felhozni social médiáit, Instagram, esetleg Twitter, akinek még nincs is OnlyFans, de meg kell csinálni, azokkal nem feltétlenül csinálok tartalmat. Akinek már megvan és hajlandó arra is, hogy már megvan benne az, hogy tényleg elkezdje és ő ebből keressen pénzt, és szeretne ezzel foglalkozni, akkor az már más kategória, más kérdés, de volt, akinek kisebb követegysége volt, és úgy is készítettem meg tartalmat, és jól ment egyébként, volt belőle eladás, és volt nézettsége. Az, hogy lányokkal is elkezdték gyártani tartalmat, ez annak köszönhető, hogy a te, nem tudom, ilyen vágyaidat élet ki ebben a gyártásban, vagy valójában a követőid, a feliratkozóid is igénylik az ilyen típusú tartalmakat, mert ez is izgatja őket. Izgatja őket egyébként, igen, mert nagyon sok biszexuális van. Ami egyébként érdekes is számomra. Nem tudom, hogy jó nekik, vagy nem. Mondhatni, én is az vagyok kamerán, az látszik a kamerák alapján. És igazából lehet, hogy próbálok is azzal azonosulni, hogy ilyen nyitott legyek, de végül is az látszik. Szóval igazából mondhatni, azt nem, ez így butaság lenne, hogy az vagyok, ami látszik, de lehet, hogy még csak próbálok én is ezzel azonosulni. Megkeresed magad valójában. Mi most kiderül itt a beszélgetésben, hogy még azt sem tudom, hogy mi vagyok. Ez az út, élvezni kell az utat, nem? Mindent élvezni kell, ami szembe jön, tudod. Persze. Mindennek körülni kell. Nem baj, hogyha fiú, nem baj, hogyha lány. Pontosan. Tehát akkor a követőid igénylik ezeket a tartalmakat. A lányoknál is egyébként úgy válogatsz, hogy már olyanokkal forgatsz, akiknek van követőbázisuk, és van mögöttük már elvégzett munka. Számomra mondhatni jövedelmezőbb olyanokkal közös tartalmat készíteni, mert nagy valószínűséggel az ő követőik
néhány az ő követőik közül az én követőm lesz, és az én követőim közül is néhány az ő követőjük lesz. Tehát mondhatni egy ilyen cserebere fogadom lesz. Átfedés, ha? Igen. Change. Egyébként ha valaki mondjuk nagyon jól néz ki, akkor van az, hogy akkor tényleg nem zavar, ha fiú, ha lány is nagyon jól néz ki, és motivált abban, hogy legyen neki egy ilyen kereseti lehetősége, vagy egy ilyen úton elinduljon, akkor hajlamos vagyok arra, hogy tartalmat készítsek vele. De például a menedzsment téged nem érdekelt soha, hogy mondjuk valakinek az OnlyFans-ét felépítsd a Twitterével együtt a nulláról, tehát hogy valakit így felfedezz és csinálj belőle egy OnlyFans sztárt? Egyébként most néztem nemrég egy srácot, elég helyes, könyveket is ír, úgy hívják, hogy Lakatos. Nekem van OnlyFans-om egyébként. Ja. Csak nincs már rajta semmi évek óta. És régen is volt. Régen is csak művészi akt volt, nem látszott semmi sokak bánatára. Szóval, hogy nem gondolkoztál ezen a menedzsmenten? Mármint egy saját menedzsmenten? Hát, hogy te valakit is tápolj, és mondjuk így felfuttass OnlyFans sztárnak. Vagy megvan hozzá a kapcsolatrendszered valójában, hát mindenkit ismersz már ebben a szakmában, aki valamit is számít szerintem. Hát vannak dolgok, amikről itt a menedzsmenttel kapcsolatban nem biztos, hogy szeretnék mindent kibeszélni. Nekem volt egyébként menedzsmentem, nem is egy. Akik cseteltek helyetted, olyanra gondolsz? Például olyan is. Egyébként van most a harmadik van nekem életem során, aki egyébként egy szlovák-magyar úriember, és jól ismerem személyesen is. Kedvelem, nagyon jó fejsrác. És elég értenek a dolgokhoz. Aha. Ők tudják, hogy kell nagyon. Viszont jó lenne egy saját menedzsment, csak az nagyon-nagyon sok munkát igényel. Hát még fiatal vagy, dolgozhatsz eleget tulajdonképpen. Igen. Az a helyzet, hogy ez a srác, akit ismerek, napi 24 órával 10-12 órát van a telefonon. Tehát nem véletlenül keres több $100,000. Ja. De megvan az ára. Megvan az ára, szóval. Azért a Thomas saját OnlyFans-on, amikor volt, és tényleg művészi aktképek voltak kint, és semmiféle háttartalom, azért olyan üzenetek jöttek, ami a mentális egészséget rombolt elég rendesen. Igen. Ez megviselt, hogy... Hát azért nem. Ja, igen. Mutasd a faszódot, meg itt hasonló izék, nem éppen kultúrált üzenetek érkeztek, tudod? Ja, tényleg. Én az a durva, hogy ezek akármit mondanak, én ezt nem veszem fel. Lepereg? Semmi, egyáltalán, komolyan. Bárki jönne, és bárkit mondana, úgy vagyok vele, hogy Istenem, ember vagy mi, hogy most ha többnek érzed magad nálam, akkor elnézést. Én úgy van egy ilyen spirituális beállítottság, hogy mindenkit magammal egy szintre, vagy mások alá próbálom helyezni. Próbálkozom. Aha. Nem egyszerű azért ezt tartani mindig, de most valaki ezt mondja nekem, az, hogy felvegyem, és belemenjek abba, és azonosuljak ezzel, az ő rezgésével, megköszönöm szépen, köszi, és aztán vagy hallgatok további figyelmet, szentelek neki, vagy sem elengedem. Tehát, hogyha valaki neked beszól mondjuk a sportközegből, mert mondjuk látja a tartalmadat, vagy ilyesmi, akkor az téged nem visel meg egyáltalán, hogyha mondjuk így szembesít vele, hogy több buzi pornózol, vagy ilyesmi milyen? Soha nem is történt ilyen, valószínűleg azért, mert tudják, hogy nem is lennék rávevő, de ha történt is ilyen, akkor na, köszi szépen, ennyi volt. Örülök, hogy láttad. Igen, valószínű. De hát... Vajon miért találtál rá? Nincs, hallottam ilyet, hogy nincs olyan rossz reklám, azt hiszem, nem tudom, Jordan Belfortnak a Wall Streetben mondta a felesége, hát igaza is volt, nem? Másnap ott álltak a jelentkezők tucat számra. Szóval úgy vagyok vele, hogyha valaki ezt megemlíti, akkor valószínű érdekelt ebben, vagy pont feldobta neki, és ha valahol feldobta ezt a tartalmat, valahol bekerült a feedjébe, akkor nem lehet, hogy valószínűleg érdekelt ebben, vagy ilyenekről beszél. Akkor valószínűleg, hogy látás, még ha nem is úgy felszínre, tudat alatt valamennyire érdekelt ezekben. Szóval akkor eleve lebuktatja magát, ha valaki ezt mondja nekem. De ha nem mondja, akkor is látom rajta, szóval tök mindegy. Világos, meg ugye az van a felnőtt filmezésnél sok ideig az volt, hogy akkor a külföldre megy ki a tartalom, és Magyarországon senki nem fogja majd látni. Ez a mai világban ez már nem működőképes, úgyhogy igazándiból, hogyha elkezdi valaki csinálni arccal, meg névvel, akkor az rájön arra, hogy ez körbe fog érni a ismerőség körében, nem? Így van, pontosan. Bár lehet arc nélkül is csinálni, vagy maszkban. Hallottam ilyenekről is.
Hallottam, hogy valakinek a lábával, tehát jön egy csomó pénz az OnlyFans, hogy a lábára csorgat mézet, meg nem tudom, mit csinál vele, és akkor az egy csomót keres. Tejbe mártogatják. Lehet nekem is úgy kellett volna elkezdeni először csak a lábamat mutogatni. És akkor szépen felépíteni. Szépen egyre feljebb. Leleplez magad a történetbe. Itt a vége már látszik, és akkor egyre feljebb. Ja. Figyelj, mit kedvel a közönséget? Tehát, hogy a gruppen, a páros tartalmakat, vagy mi az, amit így várnak és szeretnek tőled? Van akinek ugye custom, hogy van ez? Te is csinálsz ilyen dick ratinget? Igen. Tényleg? Hát van, hogy kérnek ilyen tartalmakat, de nem nagyon szeretek ilyeneket csinálni. Szóval volt már ebből a probléma, hogy szóltak, hogy ideje lenne már elküldeni, mert kifizették előre, de miért fizették ki előre? Mondjuk ugye ráhelyeseltem, hogy persze megcsinálom, és várják azóta is esetleg több hete vagy hónapja, és mondom, hogy mindjárt küldöm, és azóta sem megy. Szóval ez azért elég kellemetlen, tényleg lehet benne menni, hogy megcsinálom. De leginkább szerintem többségében a páros tartalmakat viszik, de a többest a hármasokat is viszik szerintem. Uh-huh. Tehát nem látod egyébként? Vagy nem figyelted mikre? A statisztikát szoktam nézni, de változó. Attól függ, milyen modellek is vannak benne. Ha nagyon népszerű modellekkel összeáll a 2-3-mal, akik globális szinten ismertek, akkor azokat egyértelműen sokkal többen veszik meg. Volt olyan egyébként, akivel nagyon szerettél volna tartalmat gyártani a creatorok közül, és küzdöttél érte, hogy együtt tudjatok forgatni? Igazából annyira nagyon nem kellett, hogy küzdjek. Volt olyan, akire ráírtam, és akkor utána csináltunk, és ők is csináltak velem szívesen, mert tudják, hogy ismert vagyok, és el tudják adni könnyen az anyagot velem is. A közönség vevő lesz rá a közös tartalmunkra, szóval nem kellett annyira küzdenem érte. Uh-huh. OnlyFans-en mennyire kell hozzá sztorit kreálni, tehát hogy kell hozzá történet, mint régen a felnőtt filmekben, hogy akkor nem tudom, mi most sulitársak vagyunk, és hazamegyünk, és történik közöttünk valami, vagy pedig csak dur bele csináljuk. Na, ugye ez nagyon kelendő, amikor pont ma is néztem egy ilyet, van egy szlovák barátom, aki, vagy cseh, nem szlovák, azt hiszem nekem egyre megy. Jó, elnézést a cseheknek és szlovákoknak. Hát régen egy volt, ugye, volt, és igen, ezért mondom, de tudom, külön köztársaság és állam is jó. Szóval, tehát egy szláv barátom, inkább így mondom, nagyon jól csinálja ezeket a felszedős, ilyen pick-up line-os videókat, és akkor, hogy hey, hello, szexi fiú, szexi lány, hogy vagy, és akkor van kedved meginni velem egy kávét, stb. Milyen jól nézel ki, esetleg megmutatod a bicepszed, a hasizmodat, vagy a cicidet, ennyire van egy kis kápém, egy kis pénz most. Biztos cseh a fiú, mert cseheknél megy ez a fajta. Nagyon, és egyébként nagyon jól megy. Nagyon. És ugye régen is voltak ilyen felszedős videók, ugye. Szóval igazából jó, ha van ilyen, de ez inkább más egyéb social media platformokra, mint Twitter és hasonlóak. És akkor áttereli a forgalmat az OnlyFans-edre? Tehát tulajdonképpen ezek a felszedős része, ez a reklámja a dolognak, és aztán áttereli az OnlyFans-re a kíváncsipokat. Ha jól sejtem, így használják, nem? Jó reggelt, igen, így használják. Igen, így használják. Hát van egy ilyen jó felszedős videó, amit megnéznek esetleg több százra millióan, és akkor azt mondják, hát nézzük már meg. Hogyan folytatódik a 4 fal között. És csak, hogy folytatódik, és feliratkoznak, és megnézik, és igen. A mese hogyan folytatódik tovább? Jövedelmező tud lenni, ha mese folytatódik. Ezért általában ezek is kreatőrök, tehát hogy nem hétköznapi fiúk és lányok az utcán, hanem már gyakorlottak, nem? Igen, főleg, ha egy olyan tartalom van a háttérben, amivel elégedettek is, amit megkapnak, ezután akkor az tényleg jól tud kijönni. Van ebben szintlépési lehetőség ebben a szakmában? Tehát, hogy tudsz a mostani jelenlegi státuszodnál feljebb lépni, vagy pedig az tényleg egy menedzsment lenne már a következő szint a te elért eredményeid tekintetében? Hát ahhoz arra lenne szükség, hogy tényleg akik nagyon elkötelezett, motivált magyarok lennének, és összefognánk,
Tehát tényleg nem tudom, hogy ez általánosságban van így, vagy csak én ismerek többségében olyan embereket, akik azért szeretik felváról venni a dolgokat, és ugye az, hogy könnyű pénz, ugye én is ugye úgy csöppentem ebbe az egész szakmába, így jutottam idáig. Szóval hajlamos vagyok arra, hogy ne sok munkát investáljak a dolgaimba, de mégis azt várjam, hogy jövedelmező legyen. Szóval igen, jó lenne egy összetartó, konstruktív csapat, akivel esetleg együtt lehet működni, és egy menedzsmentet létrehozni. Oké, tehát hogy akkor neked a menedzsment lenne a következő szint, ahol te tulajdonképpen a sztár vagy, és akkor rajtad keresztül fel lehet futtatni különböző tartalomgyártókat, akik mondjuk most kezdik el a veled készült közös tartalmakkal. Igen, hát régóta van is tervben ilyen, csak ahhoz először ugye magam kell rendbeszedni, amin ugye elég erősen dolgozom az utóbbi mentálisan, vagy miért? Igen, mentálisan is, ugye, tehát ha egyszerűen az van, hogy valami annyira túlterhel, mert ugye az edzés az nagyon fontos nekem, hogy én fizikálisan rendben legyek, az, hogy a napi dolgaimat megcsináljam, ugye szeretek, egyébként elég érdekelt vagyok az étrendkiegészítőkben is, van 20-30 féle dolog, amit szoktam szedni, bár azért nem szeretek 10-nél többet, szóval azért például hogy van ez magyarul, a biofelhasználás, ugye nagyon fontos a vas hozzá, vagy egy kis C-vitamin is már is jobban használja fel a tápanyagot a szervezetem. Ilyen dolgok után próbálok utána járni. De vagy, lássunk tisztán, hogy a nézők se értsenek mást. Tehát, hogy te a táplálékkiegészítők szintjén te nem illegális dolga szteroidokról beszélsz, hanem látszik a fizikumodon is egyébként, hogy nem vagy szteroiddal felpumpált. Tehát ezek természetes úton is kinyerhető dolgok, csak hogy ez koncentráltan kerül be a szervezetbe ezekben a táplálékkiegészítőkben. Igen. Hát szeretek ugye felső testre is erősíteni, de nekem nagyon fontos ugye a kardió, hogy legyen oxigén a szervezetemben. Ugye egyébként az fejben erősnek kell lenni, ugye, hogy ne az legyen, hogy a 2000. lépés után megállok pár kilométer után, hanem az legyen, hogy még futok, és akkor futok több, mint 10 kilométert. Nem állok meg 2-3-nál. Persze, amikor felső testre erősítek, akkor mondjuk csak annyival melegítek be, és akkor utána inkább nagyon sok húzózkodás, fekvenyomás és egyéb gyakorlatok. De ugye ez nekem nagyon fontos, a másik, hogy megfelelő mennyiséget aludjak, vannak egyéb spirituális gyakorlatok, meditáció, itt most tényleg komoly meditációra gondolok, nem az, hogy hátraülök, lefekszek, ilyeneket szoktam csinálni, és egyéb gyakorlatokat. Egyébként ezen kívül ez lenne fontos még, ugye, hogy ezt így magamban összeszedni, és a megfelelő embereket, személyeket megtalálni, akikkel ugye együtt lehet működni, akinek van például szakértelme az, hogy megvágjon egy videót, tudja, hogy vegye fel, hogy tartsa a kamerát, és akkor lenne egy ilyen társaság, aki esetleg ért a Twitterhez, Instagramhoz, és tudja, hogy promotálja a dolgokat, hogy tegye ki, egy linket kimásolni, ilyen egyszerűbb dolgokra gondolok, nem olyan komplex, lehetetlen dolgokra. Mondjuk lenne egy ilyen 4-5 ember körülöttem, aki tényleg motivált ezekben, akkor szerintem meg lehet csinálni. Oké, az, hogy te a droghoz nyúltál, ennek köze van a munkádhoz? Tehát, hogy volt köze ahhoz, hogy mondjuk te tombítani akartad a veled történt élményeket, és kicsit ki akartad pucolni az agyadat? Vagy pedig ez teljesen független volt, inkább csak a éljünk nagyban, és buli az élet kiteljesedése volt? Igazából ez mondhatni olyan volt nekem, mint egy szociális, minek is nevezhetném, tehát a közösségépítő hatása miatt? Valamilyen szociális összehozó dolog, egy ilyen... Tehát mindenki csinált, ezért csináltad te is tulajdonképpen. A közösségépítése, összehozása miatt. Ugye, mint fiatalkorban elkezdik a tinédzserek cigiznek, összejönnek közösen. Ugye számomra ez nem annyira volt jelen, mivel hogy én nem dohányzom, nem szeretek füstöt szívni a tüdőmbe. Lehet anyukámtól örököltem, hogy nem szerető sem dohányozni. Ellentétben apummal ő dohányzott sokat. Nekem ez volt, ami volt inkább. Az alkoholt sem annyira szeretem, de ha elkezdtem inni, utána jött az ugyan 22-3 éves koromban először, mikor kipróbáltam. Hál' Istennek nem hamarabb, a komoly szintetikus dolgot, hogy akkor volt először, mikor ehhez nyúltam, és ugye volt, hogy
aztán rendszeressé is vált, szórakozó helyeken mentem, technoklubokba, ugye. Akik ilyen körökben mozognak, vagy hallottak ilyenekről, szerintem ismerik, hogy megfordultak ilyen helyeken, szerintem tudhatják, hogy mik szoktak menni ilyen helyeken, és aztán ugye utána afterpartik, menjünk át hozzá, vagy valakihez ide-oda, és akkor még ott folytatódik, és aztán ment naphosszakat, és hát azért jobb, ha alszik szerintem az ember éjszaka a bioritmust próbálja követni. De ez valójában tényleg ilyen közösség összehozó hatással történt az életedben, és nem azért, hogy te a veled megtörténteket, a munkád során megtörténteket így kipucold a fejedből, és mondjuk így kitisztítsd a látottakat, tapasztaltakat, érzetteket. Nem, hát ugye volt, hogy ugye azért, hogy felszabaduljam a dopamin, az endorfin, ezek a hormonok, és hát, hogy felszabadult állapotban érzessem magam, annyira eufórikus állapotban, hogy ne féljek attól, hogy ne legyenek olyan gátlásaim, hogy tényleg az legyen, hogy olyan kisugárzásom van, hogy minden rendben van. És tényleg nem magát azt felejtesen, hogy általánosságban minden nyomasztó dolgos stresszt ugye elengedjen. Úgy, mint akár egy meditáció, amikor azt mondom, hogy zen. Ez általában azzal hasonlattal szoktam példázni, hogy nem tudom, hogy akinek volt-e ilyen, hogy megfogta egy idős embernek a kezét, vagy az ő kezét megfogta, és ilyen hatalmas nyugodtság árad belőle. Nekem a dédim nagyon jó érzés volt, amikor vele voltam, és olyan békes nyugodtság volt. És amikor meditálok, akkor ugyanezt a nyugodtságot érzem. Viszont ezt egyedül tudom csak elérni, nem úgy, hogyha ott vannak körülöttem emberek. Bár ha olyan társaságban vagyok, hogy spirituálisak, és ők is hasonló dolgokat csinálnak, akkor el lehet ezt érni. De ez arra volt jó, hogy a felszabadult állapotban legyek, bármilyen stresszt tudjam mentesíteni, és ezt el is érte sokszor, és nagyon jó embereket meg tudtam ismerni. Számomra akkor a legjobb embereket, vannak, akik még manapság is jelen vannak ezek közül az emberek közül az életemben, ismerősök, vagy akár barátok is. Olyan kapcsolatokat tudtam kiépíteni, és olyan új embereket megismerni, és abban a pillanatban új élményekkel bővültem, és ugye volt, hogy ezek munkás élmények voltak akkor. Oké. A család mit szólt ahhoz, amikor kiderült, hogy te mivel foglalkozol, mivel keresel pénzt? Mert nyilván tudják rá, és remélem, hogy nem fogják megtudni ebből a beszélgetésből, de hogy volt... Oké, hogy a fiú elkezd felnőtt filmezni, de hogy még heteroként meleg felnőtt filmeket csinál, nyilván azért ez egy kisebb sok lehetett a szülőknek, nem? Hát nagymamám nem szeret annyira erről beszélni, mikor felhozok neki ilyesmit, akkor így jól van is egyébként, hogy vagy. Hogy így mesélnél ilyen nagy kedves otthon? Jól van, ezt ismerem. Tudom én, hogy megy ez így, ezt mondja, ez ennyivel le van tudva, szóval nem is nagyon nyomatom neki, nem fogom rá erőszakolni. Próbálok kicsit a kevésbé szexuálisabb téren kívül mozogni, azokról beszélni, ha mondjuk egy vicces Instagram videót készítettem, vagy a TikTokra egy bármilyen hülyeséget, azokat szívesen megemlítem neki, de az ilyen bensőségesebb dolgokat, azokat inkább kihagyom ebből. Szóval anyukám ő kicsit nyitottabb. Ő azt mondta, hogy hát akkor most ezt fogod csinálni. Hát mondtam neki, hogy igen, hát jó pénz van benne, és szerintem képes vagyok rá, hogy megcsináljam, és ezt szeretném csinálni. Szóval, és erre az volt válasza. Hát jó van, hogyha ezt szeretnéd csinálni, akkor csináld. Szóval rendezte gyorsan. Igen. Hát nem tudom, hogy valójában hogy érzi magát, de szerintem nem tudok helyette gondolkodni, ezt ő tudja. Számomra úgy tűnik, hogy nincs vele különösebb gondja. Apuka? Főleg, hogy nem is vagyok igazán meleg. Mi lenne, ha igazán meleg lennék? Azt mondom, szia anya, hát képzeld, hogy végre most tehetem az álmaimat. Szóval hát akkor meg mi lenne abszolút? Akkor mondaná, hogy csináld csak. Most elég sztereotíp volt, hogy tudod. Ja, mi? Ezzel a és még így affektálgat. Nőiességgel, igen. Szóval igen. Apukád? Apum, én már nincs, szóval nincs. Erre nem sajnálom, nem tudtam. 12 voltam, mikor megszűnt létezni, szóval... Sajnálom. Hát köszönöm. Mondtad, hogy van barátnőd.
már hosszú ideje egyébként, ugye ezt az elején elárultad nekem még a beszélgetésen kívül. Ő hogyan fogadja, amivel foglalkozol? Tehát, hogy ő jól áll hozzá, esetleg szakmabeli, vagy pedig teljesen más csinál? Teljesen más. Azért vagyok vele, mert ő ezt képes elfogadni, és jól áll hozzá. Különben nem lennénk együtt. Jó, ezt gyorsan lerendezte ezt a kérdéskört. Ez olyan, hogy tudod, amivel kezdtem, fáradt vagy, akkor nem itt lennék az ágyban, feküdnék. De hogy a barátnődet is elfogadja, hogy lányokkal forgatsz? Azt még jobban megértem, hogy elfogadja, hogy fiúkkal forgatsz, mert ott az nincs konkurencia és nincs veszély, de hogy a lányokkal forgatsz, ott az ugyanúgy átmegy az ő szűrőjén? Ez egy jó kérdés. Még nem tudja, mi? Lehet nem, de szerintem sejti, szerintem tudja egyébként. Csak nem akarom az orra alá dörkölni. Aha. Igazából nem szeretnék a személyes dolgokra kitérni a kapcsolatunkról. Okay. Figyelj, ugye most tűnhet úgy a beszélgetésből, hogy maga az OnlyFans tartalomgyártása egy lányállam, és hogy mindenki csinálja, amit ugye nem mondunk egyáltalán. Tehát, hogy ez egyáltalán nem mindenkinek való a felnőtt filmezés, ugye ezt te is megerősíted. Nem mindenkinek. Van biztos volt is a történelem során rá példa, hogy valaki ezt megbánta. De te láttál olyat a karriered során, aki mondjuk ebbe összeomlott, és mondjuk akár beleőrült, akár bármilyen problémája adódott ebből? Személy szerint nem találkoztam ilyennel, de hallottam esetekről, hogy nagyon megbánta, sírt, és esetleg... Hát én hallottam egy öngyilkosságot is, és nem OnlyFans, még korábban a felnőtt filmiparból hallottam, hogy volt öngyilkos például, aki ebbe belekezdett, és nem bírta mentálisan. Oh. És tehát van olyan ismerősöm, aki hasonlóan egyébként melegpornot forgatott, és ő például drogfüggő lett, és ki is menekült ebből az egészből. Pontosan azért, mert hogyha ezt folytatta volna, akkor már nem élne. Mm-hmm. Nekem nincsenek, hál' Istennek ilyen gondjaim. Csak azt akarom szomorú, hogy akiknek van ilyen egyébként, mondjuk ilyen esetekre, tehát legnagyobb eléggé számottevő, főleg Csehországban és Magyarországon ez, hogy ugye a felnőtt tartalmak készítői ugye nagyon magas számban van jelen Csehországban és Magyarországon, nem tudom, hogy ez mennyire köztudat, szóval mondjuk jó lenne mondjuk erre, főleg a nagyobb cégek alkalmazhatnának pszichológust. Még mielőtt forgatnának az erőt, gondolom. Meg közben is, hogy tényleg bírják el, és odafigyelni, hogy mentálisan mennyire vannak rendben. Nem az, hogy mint egy húst odadobni, és akkor közben kikészülnek, szétdrogozzák magukat, és nem tudnak megjelenni normális állapotban. Szóval nekem lenne egy cégem, azon az első, hogy mentálisan rendben legyenek és edzenek. Nyitnék nekik egy kondit, és a komoly modellek lennének, azokat edzetném. Mint mondjuk az agarakat, vagy lovakat vinni ostorra, és fussatok. Hát nem, minimum egy személyedzőt felbérelnék nekik, vagy elvinném őket közös foglalkozásra, és mennék velük. Mint hogy nekem is ugye ez az, ami még egyben tud tartani, így 30 évesen, 5-6 év ilyen... hogy is lehetne ezt nevezni? Ilyen mondhatni mások számára morálisan nyomasztó dolgok között. Szóval akik esetleg, akik hajlamosak arra, hogy megviselje ez őket, azokra odafigyelni egy kicsit jobban. Nagyon sok fiatal gondolja azt, hogy az OnlyFans tartalomgyártás az könnyű pénz, és nagyon gyorsan sok pénzre lehet szert tenni. Miközben ugye nem számolnak azzal, hogyha elkezdik ezt a pályafutást, akkor azért elég sok, ugye, ahogy beszéltük, mentális probléma is felmerülhet közben. Ráadásul nem mindenki alkalmas rá, akár fizikálisan sem ahhoz, hogy ez megtörténjen. Ráadásul te egy szerencsés helyzetben vagy, hogyha senki nem szólt be neked, és senki nem akart lejáratni amiatt, amit csinálsz, amivel foglalkozol. Hát az jellemző, még aki arra is mesélt ilyet, hogy akik szembesülnek a munkásságával, még korábbi időszakból, ott mondjuk lejátszották a suliába a filmjéből a részletet, hogy akkor így őt beégessék, és pellengére állítsák a munkássága miatt. Tehát, hogy nagyon sok olyan veszély fenyegeti a fiatalokat így a felnőtt tartalomgyártás kapcsán, amivel talán nem is számolnak, és nem is figyelnek oda rá, és a későbbiekben derül ki a számukra, amikor már egyébként csinálják, és amikor már nem lehet visszafordítani.
Ugye ráadásul az internet nem felejt, tehát amit csinálsz az internetet tartalmat, az kvázi örökre fennmarad. Itt-ott ugye meg lehet, vagy fel lehet lelni. Ugye az OnlyFans-en is hiába ugye előfizetés jár, vagy ahhoz kapcsolódik a tartalom fogyasztása, az elég sok kiszivárgott tartalom található különböző creatorökről, ami nektek nem szerencsés, de az interneten fönt van, és rátalálhat mindenki. Tehát, hogy valójában ez sem egy teljesen védett közeg, ilyen szempontból, tehát nem csak azok látják a tartalmat, akik előfizetnek rá, hanem bárki tulajdonképpen rátalálhat a tartalmára az embernek. Hogy ebből azt akarom kihozni a kis monológomból, hogy azért azt érdemes elmondani, hogy tényleg ez nem mindenkinek való, és hogy azért, mert mondjuk azt látják, hogy te tök jó mentális állapotban vagy éppen, mondjuk utánozzák a te pályafutásodat, mindenki találja meg a saját útját, és a saját pályáját, amit éppen jól tud teljesíteni, és az ne feltétlenül a szexipar legyen. Így van. Egyetértek. Hosszú monológon. Látom, hogy közben így próbálod tartani a fonalat, hogy hova is akarok kiukadni ezzel. Igen, főleg lányoknál szerintem, hogy mondtad is, hogy lejátszották ugye Kiarának a videóját, hogy ezzel akár leégessék, vagy kellemetlen helyzetbe hozzák. Ugye főleg lányok lehetnek érzékenyebbek ugye erre. Én, mint elképzelem magam, mint egy alfahím, aki fizikálisan próbál teljesíteni, tényleg lepereg a vállamról. Annyira semmi veszem. Főleg, hogy olyan fotósokkal találkoztam, akik olyan színészeket, énekeseket fotóznak, és olyan körökben mozogtam. Nem akarok neveket mondani, hogy igazából tök mindegy. Szóval az, hogy valakit Magyarországon nekem mond valamit, hát köszi szépen, igazán kedvelek én, és gyerek, érsz egy ölelést, nem? Szia, akkor viszlát, akkor majd beszélünk. Szóval tényleg így állok ehhez abszolút pozitívan. Világos. Viszont tényleg, aki ugye én miskolci vagyok, szóval valahol én is elkezdtem, de mondjuk jön egy jászberényi kislány, és nem készül fel még mentálisan rá, és hirtelen megviselik a dolgok, akkor igen, lehetnek gondok. Nem árt erre felkészülni, ha valaki tényleg ezt szeretné, vagy ha valaki bizonytalan, akkor ne is kezdjen bele. Ez ilyen egyszerű. Világos. A neved honnan jött egyébként? Fontos még azt hozzátenni, hogy fontos bocsánat, más. akartam beléd folytani mondom, persze, fontos azt is hozzátenni, vagyis szeretném még azt hozzátenni, hogy fontos más alternatívákat megragadni, az élet lehetőségeit, mondjuk bármilyen, akár gazdasági, vagy mérnöki úton elindulni, aki képes rá, kihozni a lehető legtöbbet magából, tovább tanulni is, és esetleg komoly cégeknél dolgozni, akár külföldön is, vagy itt Magyarországon is fejlődni. Én nagyon szeretem Magyarországot, hiába sokfele jártam és utaztam, szeretek itthon lenni Budapesten. Hogy a név az honnan jött? Ethan Opry. Ezt a cég, akinél dolgoztam, ez a cseh-szlovák cég, ugye van székhelye szerintem több helyen is, de Szlovákiában és Csehországban is. Ők adták nekem egy ott dolgozó srác adta nekem a nevet. És vihetted tovább? Tehát nem volt az, hogy ez hozzájuk tartozik, és csak az ő felületeiken lehet használni? Na, ebből néhány modellnél volt nézeteltérés, és ugye ezt a nevet használták. Egyébként, ami alapján, ugye ez reklám is nekik, ezeknek a beazonosítható vagy nyilván, hogy az a fiú vagy, aki egyébként ott már feltűnt. Igen, és ugye rákeresnek más oldalakon, Instagram, Twitter, stb., és megtalálják ezeket a modelleket. Na most ebből nekik volt nézeteltérésük, mert felhasználták az ott cégnél forgatott anyagukat, és ezért nevet kellett változtatniuk, vagy különben beperelték volna őket, lettek volna következménye, inkább úgy mondanám. Te szépen mosolyogtál, és meghagyták a nevedet. Hát nem akarom részletezni, hogy miért, de volt, hogy esetleg beajánlottam én is másokat nekik, vagy úgy csináltam dolgokat, hogy nekik az szimpatikus volt, és emiatt mondták, hogy nyugodtan használhatom a nevet, nem volt vele gond. Ethan, köszönöm szépen a beszélgetést, örülök, hogy itt voltál, örülök, hogy őszinte voltál, szerintem nagyon őszinte voltál, ez szerintem a legőszintébb beszélgetés volt itt a podcast keretén belül. Kívánok neked még, nem tudom, sok-sok filmet, vagy sok-sok pénzt kívánjak, hogy mit szeretnél. Minden jót, az elképzel. Minden jót. Kevesebb semmit, több mindent. Hajrá előre. Igaz az álmaidat. Köszönöm szépen. Ha tetszett a beszélgetés, iratkozz fel a csatornára, nézd meg a korábbi videókat, szólj hozzájuk, lájkold őket, és ezek után még van kedved, kövess a különböző social media platformokon, például az Instagramon, vagy a TikTokon.